Hajka. Tessék. Csaholva, ugatva, farkukat csóválva fogadták a kutyák a játékokat a szexárdi menhelyen. Minden állatnak jutott a fonott kötélből készült játékokból, amiket a Baka István általános iskola diákjai készítettek az Állatok Világnapja alkalmából. Körülbelül most már 10. éve, hogy jövünk. Eddig nem saját készítésű ajándékot hoztunk, ez most az első év, hogy a gyerekek technika órán készítettek csomózásos technikával ilyen maradék anyagokból kutyajátékot, meg gyűjtöttek kutya tápot, konzerve, és azt hoztuk el. A szexárdi menhely több helyről kapott adományokat, amiért nagyon hálásak. Az év nagy részében teltházzal működnek, jelenleg is 231 kutyáról kell gondoskodniuk, közülük 40 kutyakölyök. Ezért a menhely vezetője azt mondja, jó lenne, ha minél többen fogadnának örökbe állatokat, és minél többen lennének felelős és tudatos állattartók. Rengeteg ugyanis a kidobott szerencsétlen kutya Szexárdon és környékén. Fiát Szilvia kiemelte, fontos a kutyák ivartalanítása, valamint a kutyatartás átgondolása. Az emberek 60%-ának az állat még mindig csak egy dolog. A kutya is, a macska is egy pótolható dolog, és ezen kellene változtatnunk. Illetve hát ugye például az ivartalanítás is még Magyarországon nem igazán elterjedt. Mondhatnánk azt is, hogy igazából majdnem, hogy a menhelyek ivartalanítanak, csak nem a gazdák, pedig ennek fordítva kellene majdnem lenni. A menhelyen reggel 8 óra és délután 4 óra között tudnak fogadni a Szexárdon dalált kutyákat hétfőtől szombatig. A menhely vezetője mindenkit arra buzdít, hogy mielőtt állatot fogadnak be a családba, gondolják át, hogy tudnak-e róla gondoskodni.